Sietnünk kéne, Tom? Jövök már. Mindent vegyél fel, semmi nem maradjon le. Meg lesz. Ó, ilyet, mintha nekem táncolna. Mint egy hihetetlen isteni erő, mely tudatni akarja velünk, hogy nincs mitől félnünk. Hű, repülhettek a csatorna helikopterével, de jó nektek! Toboroz új csicskákat. Öngyilkos akarok lenni! Felmegyek a szobámba és megeszek egy tál mogyorót! Allergiás vagyok a mogyoróra! Még ezt sem tudjátok rólam! Ki volt ez a csajszi? A kegyetlenséged egy beágyazódott fájdalomban gyökerezik, melyre a kezelés nyilván egy nagy adag külső fájdalom. Csináljon valamit, le fog esni. Már is meg. Tudod, van az a rajzfilmes esés effekt, hogy... És leeséskor... És ha még befér a reklám elé, akkor... Nem tudom. Bú! Te taknyos kis pöcs! Mr. Griffin, iskola után a parkban játszik, ott kapja el... Emlékszel Margot Kidderre? Ah, imádtuk a Superman filmekben. Egyszerűen csodás volt. Gyorsan! Meghalt. Jól van, csak semmi pánik, egyelőre még senki se tud róla. Rendőrség, szúrópróbaszerű holttest keresés. Foglald le őket, Lois! Pit? Ha-ha-ha, bevetted, csak én vagyok, a tetemért jöttem. Na, Peter, semmi baj, csak halálos. Hál' Isten! Bocs, de nem fulladozott még valaki? Ja nem, már kiköptem. Ja. Pitnek a torkának adt egy zsömle, a zsömlét letartóztatták és vád alá helyezték. Csak elhitette a világgal, hogy tényleg az. Amíg meg nem találja a módját, hogy irányítsa dühöngő lelkét, ami benne rejtezik. Da-da-da-da-da! Na mindegy, sajnos kifogytunk a törlőkendőből, de ha megengedi... Pedig pont most akartam ajánlani, hogy együk meg a gyerekeket. Persze először csak viccből, de aztán megnéztem volna, mit reagálsz, és ha nálad oké, akkor én benne lettem volna, de a tiéd sokkal jobb ötlet. Milyen egy harci kiáltás? Ez minden, te vernyákoló szarrakás! Igen. Tudod, mi vagy? Egy puha pöcsű galantfére! Értem, köszönni. Nem tudom, emlékszik-e, de kisebb koromban maga terelt engem a helyes útra. Basszus! Frankon nem érek rá, oké? Jó, majd visszajövök később. Hülye zöldfülőek. A többiek már kijöttek a zuhanyozóból.